Menekült válság sok-sok aspektusból a híradó elején, 100 méteres sorok a nemzetközi pénztáraknál, zsúfoltság a Münchenbe tartó vonatokon, feszültség a peronokon. Káoszt hozott, hogy reggeltől lényegében szabad utat adtak a keleti pályaudvaron a nyugatra tartó menekülteknek. Mostantól ugyanis felengedik a nemzetközi járatokra azokat a migránsokat, akik érvényes okmányokkal és jeggyel rendelkeznek. Délelőtt emiatt kis hiány tömegverekedés tört ki, egymást taposták a menekültek, hogy eljussanak a pénztárakig. Hosszú, szinte vége láthatatlan sorok a nemzetközi pénztáraknál. Órákat állnak sorba a menekültek azért, hogy feljussanak a Németország felé tartó vonatokra. Jegyet ugyanis akkor is vásárolhatnak, ha nincs érvényes úti okmányuk. No, I don't have ticket now. Nincs még jegyem, de papírjaim sincsenek. Németországba akarok eljutni, nincs mit tennem, kivárom a soromat, magyarázza ez a szír férfi. A készenléti rendőrök folyamatosan figyelmeztetik a menekülteket, hogy várják ki, amíg sorra kerülnek. One man or two men, okay? Not push and not... A többségében szír menekültek azonban nehezen veszik tudomásul, hogy rendőrök engedik be őket a pénztárakhoz. Nem csak menekültek lették el a keleti pályaudvart. A CNN és az Al Jazeera tudósítói is megjelentek, de egy afganisztáni hírügynökség is küldött munkatársat Budapestre. Ez egy humanitárius katasztrófa Európában. Nem tudni, ki a felelős ezért, Európa vagy bárki más. Egy biztos, meg kell oldani a problémát, mondja a televízió riportere. Politikusok is nyilatkoztak a világsajtónak. Az MSZP-s harangozó Tamás az Al Jazeera-nak azt mondta, érthetetlen, hogyha Németország beengedi a szíreket, a magyar kormány miért tartja a menekülteket Budapest utcáin. Szándékosan keltik és gerjesztik a káoszt, hogy minél nagyobb politikai cirkusz csinálhassanak, és minden nagyobb megmentő szerepébe érkezhessenek meg majd esetleg a nap végén. Az európai színvonalú Railjet szerelvényein is balkáni állapotok uralkodnak. Bár csak helyjeggyel lehet felszállni, láthatóan jóval többen utaznak a kocsikban, mint ahány ülőhely van. Gyakorlatilag az a menekült, akinek érvényes jegye volt, felszállhatott a müncheni vonatra. Azonban a rendőrök már az indulás utáni másodpercekben elkezdik ellenőrizni az okmányokat, és akinél valami nincs rendben, azt már Győrben leszállítják a szerelményről. Az ATV híradóját a keletiből Kis Ferenc tudósította.